Január 23-án tartotta rendes ülését a fővárosi közgyűlés. Az ülés kezdetén LMP-s javaslatra egyperces néma felállással adózott a közgyűlés Pavel Adamovics, volt Danszki polgármester emlékének, aki január 13-án lett halálos merénylet áldozata. Huszonkét igen szavazattal, 6 tartózkodás mellett úgy döntött a közgyűlés, hogy Nemesdi Ervin közlekedési építőmérnök, mérnök közgazdász váltja a Budapesti Közlekedési Központ vezérigazgatói posztján Dabulci Kálmánt. A személycserét az elektronikus jegyrendszer fejlesztése körüli anomáliák miatt kezdeményezte a főpolgármester. Világéletemben a szakmát akartam képviselni, és a szakma érdekében próbáltam tenni azt, amit tettem. Jól, rosszul, de tettem. 10 éve itt dolgozom a fővárosnál, nem egészen 10 éve, 12 éve, és azért az itteni munkám győzhette meg a főpolgármester urat arról, hogy érdemes velem számolnia. Én létrehoztam ebben a hivatalban azt a monitoring és controlling referatúrát, amely korábban nem létezett. Ez a szervezet jól működik, és a mai napig is hasznos része a hivatalnak. Ezt követően átkerültem a holdinghoz, a BVH, akkor már BVH-hoz, ahol főtanácsadóként, majd gazdasági igazgatóként, végül vezérigazgató helyettesként foglalkoztam a szolgáltató vállalatainkkal. A BKK-nak igen, Vitézi Dávid időszakában én az igazgatóságnak a tagja voltam. Én nekem a BKK-val kapcsolatban összességében kifejezetten pozitív véleményem van arról a tevékenységről, ami arra vonatkozik, hogy a fővárosban a közlekedés szervezés hogyan zajlik. Egy ilyen világváros, mint amilyen Budapest, ebben hatékonyan, gördülékenyen és mindenkinek lényegében a megelégedésére zajlik egy nagyon komoly szervezetű tömegközlekedés. Működőképes tömegközlekedés létezik Budapesten. A napirend vitájában Tarlós István közölte, még nem dőlt el, mi lesz a BKK-val. Alternatíva lehet az esetleges megszűnés, de az átalakítás is. Ez csak október után fog eldőlni. A fővárosi közlekedésről csak egy pár szót. Tudják, ez a fővárosi közlekedés nem olyan rossz. Külföldön mindenütt dicsérik. Tessék elmenni Rómába, tessék elmenni Madridba, Párizsba, nem beszélve mondjuk Isztambulról, tessék ott egy hónapot eltölteni, aztán visszajönni ide, és fenntartani a véleményt erről a közlekedésről. Főleg pedig ízléstelennek tartom azt, hogyha azok verik a mellüket, és élesen kritizálják a fővárosi közlekedést, meg a BKV járműveit, akik annak idején hosszú regnálás után itt hagyták a BKV-t egy teljesen lezüllesztett erkölcsi állapotban, itt hagyták majdnem 80 milliárd forint működési adóssággal, itt hagyták 24 éves autóbuszokkal, itt hagyták 33 éves villamosokkal és 40 éves évekkel. A testület 18 igen szavazattal 8 tartózkodás mellett fogadta el a fővárosi és a kerületi önkormányzatokat együttesen megillető források idei forrás megosztásáról szóló rendeletét. Jó eredményt értünk el idén, pontosabban tavaly, hiszen a bevétel még a egyébként feszített tervet is meghaladta, ez tulajdonképpen két dolognak köszönhető, az egyik, és a sorrendet nem kívánom itt nagyon minősíteni, az egyik a vártnál nagyobb gazdasági növekedés, másik pedig az adófőosztály munkája, ami eredményessé tette ezt a begyűjtést. Ebben az évben ennek megfelelően mintegy 5%-os, a tavaly tényhez képest 5%-os növekedésbe bízunk, és reméljük, hogy ez reális is lesz és teljesülni fog. Aki figyelmesen elolvassa a miniszterelnökkel kötött megállapodásomat, az talál benne egy pontot. Ez diszkréten forrásmegosztás kitárgyalásának neveztük. Én már Pokorni polgármester úrat megnyugtattam a felől, hogy ezen én nem a
főváros és a kerületek közti forrásmegosztást értettem, tehát hogy egymás rovására, itt egymással hajba kapva, majd úgy jól elveszekszünk ezen, hanem általában a főváros számára juttatott források mértékéről és ennek az elosztásáról fogunk egyeztetni. A megosztandó bevételek a múlt évihez képest a tervek szerint több mint 29 milliárd forinttal nőnek. A kerületeket összesen 132,2 milliárd forint, 46%, a fővárost 155,5 milliárd, 54% illeti meg a tervek szerint. Húsz józsefvárosi, fővárosi tulajdonú bérlakást hoznak lakható állapotba, hogy azokba hajléktalan emberek költözhessenek egy Európai Uniós és állami támogatású program révén. Erről 25 igennel, egy tartózkodás mellett döntött a közgyűlés, támogatva 20 kőbányai úti önkormányzati bérlakás felújítását, hogy azokat rendeltetésszerűen használni lehessen. A projekt 25 a kiválasztáskor még az utcán élő hajléktalan ember számára kínál lakhatási lehetőséget önkormányzati bérlakásban. A lakhatási támogatás mellett olyan komplex segítséget is nyújtanak a beköltözőknek, amivel azt segítik, hogy a támogatási időszak után is képesek legyenek megtartani bérlakásukat. Az idei első közgyűlésen mintegy 40 előterjesztésről döntöttek a képviselők.